Sziasztok! Szilágyi Anita vagyok a Vállalkozás Okosanból. A 2024-es online vállalkozói képzésünket vesszük most föl. Erről mondanék egy pár szót, hogy mit fogunk hallani. Most ez egy kicsit speciális anyag lesz. Szerencsére nem túl sok minden változott 2023-ról 2024-re, úgyhogy ez az anyag jellemzően a 2024-es változásokat fogja tartalmazni. Legfontosabb, mikor vállalkozást szeretnénk indítani, hogy előtte azért tervezünk, hiszen nem ész nélkül állunk neki elszaladni az ügyvédhez vagy egy könyvelőhöz. Ugye tervezni azért azt úgy szokás, hogy fölmérjük azért a konkurenciát, utána nézzünk, milyen költségek várhatók, kell nekünk telephely, azoknak a bérleti díja, eszközök, ilyesmi. Tehát össze kell gyűjteni mindenféleképpen a várható költségeket az adott tevékenységünkhöz, és utána ki kell számolni, hogy milyen áron tudjuk ezeket a termékeket vagy szolgáltatást értékesíteni, hiszen a kettő között, ami megmarad nekünk, várhatóan nyereség, abból kell ugye az adókat kifizetni, plusz hát a saját munkabérünket vagy vállalkozói kivétünket. Tehát nagyon fontos a bevételek és a költségek tervezése, és ha már van egy nagyjáboli szám, ami mutatja, hogy milyen kategóriába esünk, akkor lehet vállalkozási formát és adózási módot választani. Tehát mielőtt elindítjuk a vállalkozásunkat, még sok dolgunk van. Ugye meg kell nézni a konkurenciát, meg kell nézni a piacot, mennyire eladható ez a termék, mennyire kevés van belőle esetleg a piacon, ugye ha túl sok van, akkor meg kell magyarázni, hogy miért tőlünk vegye, mitől vagyunk, szebbek, jobbak, mások. Tehát vannak olyan tevékenységek, amihez engedély kell, vagy esetleg végzettség. Ugye például, hogyha van egy fizikai boltunk, akkor biztosan kell hozzá működési engedélyt. Ha olyan tevékenységet végzünk, mondjuk úgy orvos, vagy tanár, vagy könyvelő, akkor biztosan kell hozzá valamilyen végzettséget igazoló papír, ezeknek azért utána kell nézni. Ez azért jellemzően nem könyvelői feladat, de hát ugye ezért van nekünk a kamaránk, ahol a kavir.hu oldalon fel tudjuk tenni a kérdéseinket, és hát jó esetben válaszolnak rá. Tehát nagyon fontos, ugye ezek a bevételek meg a költségek tervezése, ezt azért úgy hívjuk idézőjelben szaknyelven, hogy üzleti terv. Tehát legyen egy üzleti tervünk, mérjük fel, hogy mire számíthatunk. Sokan mondják, hogy a papír vagy az Excel sok mindent elbír. Igen, de azért képbe fogunk kerülni, hogy mégis mi szükséges a vállalkozásunk elindításához. És mikor már megvannak ezek a számok, na akkor lehet menni ügyvédhez, könyvelőhöz, hogy melyik vállalkozási forma, milyen adózási mód, áfás legyen vagy sem, ezekről is fogunk beszélni. Nagyon sok vállalkozó nincs tisztában azzal, hogy mondjuk katás vagy általányadós, és hogy mellette lehet áfás is, sőt, bizonyos esetekben kötelező is áfásnak lenni. Úgy érzem, hogy ez még mindig nem teljesen tiszta a fejekben, úgyhogy erre is ki fogunk térni a képzésbe. És hát jön az új csodafegyver, az e-áfa, és hát bizony azért ez a csodafegyver visszafele is elsülhet, úgyhogy a problémákról is fogok beszélni. Érdekes változás történt 2023. december 1-től, akkor emelték meg a minimálbért és a garantált bérminimumot, és hát jelen helyzetben ugye ezt a számot kell használni, hogy aztán 2024-ben lesz-e további minimálbér emelés, hát azt még nem tudjuk, de ha lesz, akkor biztosan fogunk tudósítani róla. Ugye nagyon fontos vállalkozóként, hogy tudjuk, mennyibe kerül egy alkalmazott, ezt biztosan ki fogjuk számolni, hogy tudjál vele tervezni. Továbbra is fontos, ugye ha vállalkozóként kiállítunk egy számlát, hogy milyen fizetési határidővel, milyen biztonsági eszközökkel dolgozunk, mit tudunk tenni akkor, hogyha a vevőnk nem fizeti ki a számlát, de mielőtt még kiállítanánk egy számlát, ugye nagyon fontos, hogy leellenőrizzük az üzleti partnert, egyáltalán mielőtt üzletkötésre kerülne a sor, minek kell megfelelni, le kell ellenőrizni a különböző adatbázisokba, e-beszámoló, NAV oldalán, a nyilván
nyilvános adatokat, mert hát, hogyha mi átutalással engedjük meg, hogy fizessen nekünk a vevők, akkor pontosan ugyanazokat a lépéseket kell elvégezni, mint amit egy bank csinál, hiszen azért nem árt róla megbizonyosodni, hogy fizetőképes a mi vevőnk. Mindig nagy sláger ugye a hitelek és pályázatok, ezekről is lesz szó a képzésben. Továbbra is tartjuk azt az álláspontunkat, hogy egy vállalkozásnak hitel és pályázat nélkül is működőképesnek kell lennie, hiszen ha csak addig működik egy vállalkozás, amíg tart a támogatás, vagy a hitelt a napi működésre költi, annak bizony nem lesz jó vége. Részletesen fogunk beszélni az üzleti tervről, ezen belül is a pénzügyi tervről, mérlegről, eredménykimutatásról, cashflow-ról. Még részletesebben beszélgetünk a bevételek és a költségek tervezéséről, tételesen felsorolva, hogy milyen típusú költségek merülhetnek föl egy vállalkozásnál, milyen szorzószámokra kell figyelni, mert azért jellemzően soha nem az történik, mint amit mi elképzelünk, legtöbbször túlbecsüljük a bevételeinket, alábecsüljük a költségeinket, és hát ugye a nagyon-nagyon fontos kérdés az árazás, hiszen nem mindegy, hogy mennyire adjuk az adott tevékenységet, szolgáltatást, terméket, mert hát attól függ a vállalkozásunk léte, és ugye vállalkozóként a fő célunk a profit. Idáig úgy csináltuk a képzésünket, hogy egy elképzelt vállalkozást az elejétől kezdve megterveztük a bevételeket, költségeket tételesen, és utána ezt hasonlítottuk össze. Maga ez a tervezési rész szintén elérhető lesz, viszont most nem azokkal a számokkal fogunk dolgozni. Ugye a minimálbértől nagyon sok minden függ, és ezért én egy olyan bevételi határral dolgozom a következőkben, az a bizonyos 32 millió forint, ami ugye az általányadó kerete, hogyha mondjuk 32 millió forintos bevételt tervezünk egy vállalkozásra, akkor ez hogy alakulna? Kata, általányadó, tételes költségelszámolás, társasági adó és kiva alatt. Ugye az összehasonlítás szempontjából ez fontos, nem is terveztem bele plusz egyéb költségeket, hogy lássuk, hogy a végén mennyi marad a zsebünkben.